Nézzünk egy rövid és gyors áttekintést az Androidról, HTC HD2. Na, így. Ez a főképernyő, működik, látjuk szépen. Kint vannak az ikonok. Most aztán ha scrollozunk balra, akkor itt vannak az e-mailek, működik az e-mailek letöltése egy Google e-mail folyókról. Az én esetemben itt a Friends Team-en most éppen a Facebook akkontom van beírva, ami szintén működik, majd megmutatom. Itt van az időjárás oldal és a Sense-en, aminek szintén működnek például a plusz hely hozzáadása, illetve a melyben beállíthatjuk a frissítési periódusokat is. Ugorva a főoldalra, vagy akár így csak bekapcsolom a Wi-Fi-t, hogy meg tudjak mutatni más dolgokat is. Ezeket a widgeteket én raktam már ide. De ezzel könnyebb állíthatjuk, hogy milyen Bluetooth vagy a GPS be legyenek kapcsolva, vagy az automatikus fényerő. Itt például egy zene lejátszó modul található. Itt az RSS olvasó, ez is működik. Itt vannak a kontaktjaim, a favoritok, és HTC szinkronizáló programmal raktam rá Outlookból a fontosabb dolgokat. Menjünk ide szépen vissza például. Csak nincs elfordulás. Na. Hát, ja. De van, itt van. Lehet lájkolni, meg ilyesmi. Nézzük meg az időjárás, mert ez fontos, mert megyek el itt hozzá. Első. Na mindegy. Jó, ez mindig ezt nyomva a helyet. Jó, tehát működik így szépen minden rajta. Egy éjszaka alatt körülbelül felére merült le a telefon. Itt most nincsen térerő, mert a szobában alapból nincs. Igen. Aztán menübe belépve megnézhetjük, ahogy például működik a market. Csodás dolog. Még nem is indítottam el, de tudom, hogy működni fog. Itt van, tessék, és játékokat akár már telepíthetünk is a telefonunkra. De nem, mert nekem vannak játékok a telefonon. Ez mi az Isten? Ez valami új dolog, ezt még én is láttam. Hihetetlen. Próbáljuk ki például az Asphalt 5-öt. Ami azért jó, mert a telefonnak a 3D-s képességeit remekül bemutatja. Csak már jó lenne, ha elindulna. Egyébként akkumulátoridőben még nem igazán tudom, hogy viselkedik ez a Linux alapú Android portolás. Mindjárt el is mondom, hogy melyik verzió ez. Ez az 1.6b-s Matt C. Leo Froyo Sensor. Nagyon konkrét. Ahhoz képest, hogy ez még nem is tuningolt változat. A telefon még alapórelken működik, még under voltage-elve sincs. Erre. Hát most így nehéz. Ezt kell mondjam. De ha nem vagyunk sokan, akkor eléggé gördülékenyen fut maga a játék is. Tehát mindenképpen ígéretes. Aztán még itt hirtelen az internet működik.
Ja igen, olyat, hogy csinál, hogy lefagy az érintőkijelző, ez például ebben az esetben is előfordult. Ilyenkor azt lehet csinálni, hogy várunk az egész telefon elfogyatlan, mert amúgy működnek itt a dolgok, csak az érintőkijelző adja meg magát pár másodpercre. Na nézzünk az internetet, azért mégiscsak. Akkor is így rád az ezt is lehet az asztalom, azért átját meg tudatosan. Mondjuk itt van, tessék. Ja, érdekes módon jobban tudok gépelni ezen billentyűzetem, mint a Windowsoson, pedig kb. Ugyanaz. Ez érdekes. És ott is van. Elég jól működik, és jól töltöd is a dolgokat ez a böngésző. Meg vagyok rá egyelőre elégedve. Na, hol vagy? Így van. Itt van az általam is használt build. Őt használom, őt mutatom ezen a telefonon. Aztán mit mondjak még? Nincsen tovább. A telefon része működik. Az előbb hívott fel egy pénzügyi tanácsadó, és mondtam neki, hogy hát sajnos nem érek rá egy kötetlen beszélgetésre sem. Van hang. Hát meg ilyenek. Úgyhogy úgy tűnik, hogy egész jól működik ez a kis build már. Remélem, hogy minél előbb rendes, romos változat fog készülni ebből a kis telefonocból. Szóval Android